Én 1992 és 93 között dolgoztam az Artpoolban, mint másodéves egyetemista, Hegyi Dórával együtt pályáztuk meg ezt az ösztöndíjat, ami akkor nagyon frissnek számított, meg progresszívnek, meg újnak, különösen azért is, mert az egyetemen mi nem tanultunk egyáltalán kortárs művészetet. Úgyhogy ez volt az első beavatási szertartás, amikor megjelentünk az Artpoolban, hogy dolgozunk valamit. Szerintem mi még archívumot sem nagyon láttunk akkoriban. És hát mi tulajdonképpen egy családba csöppentünk, mert ahogy ott elnéztük a Timárkot, aki dolgozott, akkor ott Karnica, Júli, Gyuri, és hát mindig nagy volt a forgalom, a nagy átmenő forgalom volt, jöttek vendégek, külföldiek, művészek. Szóval elég nagy volt a kontraszt az egyetem meg az Artpool között, és azt hiszem mi ott rengeteget tanultunk, de ennek csak később láttuk meg az eredményét, vagy a nyomát. Már nem is emlékszem pontosan, hogy csináltuk, hogy archívumot rendeztünk, elmerültünk a Fluxusban, a Mailárban, amit addig mi csak szerintem így Mandinerből hallottunk, és hát láttunk nagy menő művészeket, mint a Bemutyié, meg a Gitto. Persze. És van Dick Higgins. Elizonnoz, Anna Banana, és az Anna Banana volt az első cikkem szerintem, amit a balkonban írtam, és ez már az Artpool inspirációjának köszönhető. A Gyurival pedig napi kapcsolatban voltunk, tehát mi oda mentünk, és akkor elkezdődött egy ilyen beszélgetés, egy ilyen hömpölygés, amiben mi dolgoztunk, és a Gyuri pedig folyamatosan beszélt velünk, instruált bennünket. Azt hiszem nagyon-nagyon sok sztori származik innen a Gyuritól, amit szerintem még időnként szoktunk is emlegetni. A legemlékezetesebb egyébként az volt, amikor már valamennyire kiismertük magunkat ott a belső szobában, ott volt a Mailart gyűjtemény, és amikor ezt már úgy valamelyest átnéztük, leválasztottuk a Mailartot a Fluxustól, meg egyéb 60-as, 70-es évekbeli progresszív irányzatoktól, és mondom ezt valamennyire áttekintettük, akkor a Gyuri jött, hogy át kéne rendezni ezt az egészet valami egészen más szempontból. Adjunk ennek valami új nézőpontot, amilyen eddig még nem volt. Azt mindannyian sejtettük, hogy ez azzal járt volna, hogy az egészet fenekestől felforgatjuk. És azt találta ki a Gyuri, hogy mi lenne, ha égtájak szerint rendeznénk el ezt az egész anyagot. Tehát Dél-Amerika, Észak-Amerika, Európa, Izland, stb. És egy darabig ezen így el is gondolkoztunk, de azt már tudtuk, hogy mivel jár, akár csak egy dobozt is átrendezni, úgyhogy ez azt hiszem nem valósult meg, vagy lehet, hogy mégis. De megvalósult, és azt tudom neked mondani, hogy ez még most is ilyen rendszerint van, annyi a különbség, hogy bővült az anyag, és a tengeren túli szekció az egy szobával arrébb ment. Tehát, hogy tulajdonképpen teljesen működőképes. Igen. Akkor eléggé elszállt ötletnek tűnt, de tudtuk, hogy van benne valami rendszer, mert minden, amit a Gyuri mondott, abban volt valami intuitív és működtethető rendszer. És volt még egy dolog, amit én személyesen a Gyurinak köszönhetek, hogy akkor még működtek ilyen manuális készítetések, hogy tudnék a borítékokat, meg a fénymásolpapírokat egyenként megdolgozzuk, lepecsételjük. És akkor ez egy kicsit ilyen manufakturális üzemmódba ment, körülöttük a nagy asztalt, és mindenki kidolgozott valami nagyon hatékony, de még mindig emberi működési módot. Ezért nagyon hálás vagyok a Gyurinak, mert szerintem azóta sem pecsételtem ennyit, meg azóta sem kreatívkodtam ennyit. És régen találkoztunk, de akárhányszor megpillantom, azt gondolom, hogy ez vagy az idő áll, vagy egyszerűen rajta nem múlik, vagy vannak ilyen koboltszerű lények, akik bármit csinálhatnak, valahogy nem tűnik el róluk az a báj, amit így megismertem mondjuk 20 évvel ezelőtt, vagy 25 évvel ezelőtt. Úgyhogy nem is hiszem el.